elnémult, akkor csak gyászműszerem van, mely a voltakért kumulóan melegeti földre romjai. Széchenyi István mondta. Minden nemzetnek főkincse a nyelvhez. Bárkit elveszed, visszaszerezheti, de ha a nyelvét elveszíti, Isten se adja vissza többét. Aki a jó magyar tud elmenni idegenért, akinek a forró magyar tud nem száj, az az rázsó. Rázat ígér. A magyar nyelvet tekintem, legnagyobb és minden volt utánban tiltakozó megrontása, csúfáltevése, elárulása és viselítése. Mesterségem szertámon, tisztámon, szűnőzőnek szeretnél látni. A magyar nyelv hiány tegességéről. Ha nem hallgatjuk meg, elpusztul. Mind rosszabbul beszélünk és írunk, azaz a szemén megőrjük a nyelvet. Mint egy hű és fontos tükörben nyomon követhetjük a nyelvet, a közszerűen ijesztő hanyatását, a társadalmi fegyelem felmondását. Az a tény, hogy anyanyelvem magyar, és magyarul beszélek, gondolkodom, írok, életem legnagyobb eseménye, nehez nincs fogható. Nem külsőséges valami, mint a babátok, még olyan sem, mint a testem. Mélyen bennem van, vérem csöplében, idegen tisztában, metafizikai rejtékén. Kocsolányi Dezső, ABC, a nyelv legyesége. Egy népet nem a testi hasonlóság, hanem a közös út, a hasonlóban, az egyhaza levegője egyesít, és választ fel egy más múltú és más jelenlét. Magyar az, akinek nyelve és össze magyarulról. Becsületesen nem lehet mesünket találni arra, hogy kitartunk igazán magyarnak. Nem könnyű így fel. Sokkal nehezebb annál, amilyenre a fajta testi egyének mutató irányítja közelben. Itt a lelket kell kitenni. Ilyen Gyula, fia magyar. Faludi György, Bóda a magyar nyelvhez. Most, hogy szobában ég az esetéke, szerinte szembe tengerni a cselékes alkat, melyről az esti fák alól először volt a lélek magyarul. Arcú mongol emléke rég közös, de tiktuk itt a földön még közös, s a te dalok kíséri szangra fájlom, messze elszálljunk. Magyar nyelv, vándorutamon kísérünk, sértett bőgőnben értünk és kísérünk, te hangolás, barangoló kalandon, te zengő és borongó hanghalandon, bőgöm, vérem, bírám, boromig bírom, és soraimban sorsom túlesírom, kúrjongó kereszt, gondos köző, konokját, mennyei hordját. Magyar szó, múltam és jövendő sorom, népvető sorom és mindegyik sorom. Háza, hazám, robacskám, csengő számos a dal a számom, amit kérlek majd számon. Nincs vasvértem, páncélom, mellasom, de belsőnkben meg a mellasom. S nem bírja ellenség a gomba törvése, mali törvény. Jöhetsz-e a mélyekkel, tőzzel, ékkel, de én itt állok az ikes igékkel. Álltom, bokrom, kergetett égvilágnak, a hang után szokszók után mondjának. Mint sustorgó ütesbe fontultak vele, alkonyatkozt rúg a tónda, és minden szavammal százszor látom országunk és Magyarország. Kihagyjuk ott tőzeggel súlyos rétet, ahol a fák, mint holdikék kiéknek. Ő szok, a szemhatáról századó köréből léte nekünk látasunk. Jezus pápában elhúz katonát, ki vidítek, fölények, katonját, miket vadászat pénzsi elhajókról, s lábos asszonyokon. Magas hangú, szöcskék és tücskök rétje, mély hangú alkony viola sötétje, káromlások befejtő vadona, mondat szerkesztés fogán kavonja, kötőszó, sok-sok illandó kodor, s hangsúly te vidám, hangsúly te komor. Lelkú kormányú, szőtesen, szívánk, a virágszék. Múlt éjjel, történelmünk valószárnya, karok, keresztek és vizorvák állnak. Mellett, gazdag világban látták, busák, bujár, búrjátok és garázták, megint rám fájként nyomtatok. És ti mellé rendelt kurta mondatot, mint paprika, a fűzérben belesülő róla tele. Raúl, szegények szúrtos csecsemői, kapaszkodtok, s nem tudtok nagyon fűzni. És elvetek serege, fekete mentő, zselvére, kórus menetre. S ti gombó-gombó helyhatározók, kukoricásban jó irányhozók, bam, ben, bim, bam, toronyból messze hangzó, könnyű van.
jelentős.